A fánk univerzum következő állomására értünk, ez a csöröge, vagy forgácsfánk. Melyik a jobb kifejezés? Az általános megnevezése a szakirodalomban, a néprajzi irodalomban forgácsfánk. Kisbán Eszter nevét hadd említsem meg itt, hiszen a magyar néprajzban 1997-ben ő írta a legátfogóbb anyagot erről egyáltalán a fánkok különböző típusairól, erről az egész témáról példamutató az ő írása. Forgácsfánk, ennek igazándiból az a jelentősége, hogy más az eljárás. Ugye a kelesztett fánkkal indultunk, és ebben az esetben pedig nincsen élesztő, se sörélesztő, se semmilyen élesztő nincsen benne. Maga a készítése is gyorsabban lezajlik, egy kicsivel egyszerűbb, ugyanakkor egy látványos végeredményt kapunk. Ez egy sokkal archaikusabb receptnek tűnik, de mi az első említése akár a forgácsnak, vagy bármilyen fánknak a magyar irodalomban? Indultunk a római konyhából, Apicius gyűjteményéből, és aztán a következő magyarországi adatunk az a feltételezések szerint Beatrixről szól, Mátyás király feleségéről. Nem csak a zsemle fűződik akkor hozzá, hanem nem, a fánk is? Szóval azok az itáliai minták, amik a reneszánszból elérkeztek Magyarországra Mátyás uralkodása alatt, Beatrixen keresztül nagyon fontos hatásokkal jártak. És ami tény, és megerősíti ezt a vélekedést, hogy a fánk az már jelen volt Mátyás udvarában is, hogy az első említése 1500-ból való a pánknak, vagy pánkónak, és a fánknak is 1522-ből, de nem sokkal később a herőce vagy csörge kifejezés, inkább a csörge vagy csöröge is megtalálható 1562-ben. Tehát már a 16. században jelen volt. És az is kiderül a forrásokból, hogy ez a két fánkfajta egymás mellett létezett, mint ahogy tulajdonképpen a 20. század első idejéig. És nem teljesen véletlen, hogy most a kelesztett fánk a divatosabb, vagy a közismertebb, hiszen bármennyire is egyszerű alapanyagokból készül a herőce vagy csörge, mindjárt meg fogod mondani, hogy mi minden kell hozzá, mégis a készítéséhez egy ilyen, jó, kell az ember kezébe ez a tudás, hogy sokszor csinálja. Igen, de ez a másik fánkra is igaz, azt láttam, tehát az öregasszonyoknak a kezének az a tudása, hogy egy érintéssel gyakorlatilag meg tudnak keleszteni egy szakajtó fánktésztát. De hogy említetted, hogy az 1680-as Bornemisza Anna szakácskönyvben is említenek, vagy ott már konkrét receptünk is van talán. Így van, mégpedig van almafánk, nagyon kíváncsi lennék, meg körtvéfánkkal is találkozunk, ezek mind élesztős fánkok, tehát Bornemisza Anna 1680-ban ezeket leírta, és ami még érdekesség ezzel kapcsolatban, hogy utána Bornemisza Anna, hogy egy főúri, erdélyi főúri udvarnak a receptjeit írta le, német közvetítésű recepteket egyébként, de hogy ezek egyre sokasodtak és szaporodtak a szakácskönyvirodalomban. A 19. században már 28 fánktésztával találkozunk, különböző változatokban és ízesítési móddal. De lássuk, mi kell ehhez. Mi receptünkön sincsen pontos anyagleírás, az szerepel benne, hogy használjunk 2 tojást, 1 deci tejet, egy csipet szódabikarbonát, egy csipet sót és 3 deka cukrot, a lisztet pedig ránk bízzák, hogy egy kellemesen lágy tésztát készítsünk. Megpróbáljuk most ezt a kellemesen lágy tésztát előidézni. Drága volt a cukor, takarékoskodni kellett vele. Nyilván egy paraszti háztartásban azért voltak olyan édesítők a cukor előtt is, mint például a méz, vagy az egyes gyümölcsök, de ugye a mi csörögénk, vagy csörgénk ezeket nem tartalmazza, tehát ez a pici cukor viszont jót fog tenni neki. Nagyon fontos szerepe van süléskor a pálinkának, és nem az, hogy berúgjunk a tésztától, azt a farsangi mulatságokon kell. Lassan kezd összeállni. És szépen mutatja magát. Közben, hogyha visszatérünk egy kicsit a névváltozatokhoz, hogy ez a mi receptünk, ez alföldi recept, és az Alföldön általában, és különösen a Dél-Alföldön a csöröge vagy a csörge elnevezése a leginkább kedvelt ennek a fánkfajtának. Ugyanakkor találkozunk ezzel a névvel is, hogy herőce vagy herőke, és ez főleg a palócoknál, illetve Észak-Magyarországon volt jellemző megnevezése ennek a fánkfajtának. Tudtad, hogy a 18. század végén, második felében az Alföldre is sok palóc érkezett?
Igen, sőt, a legdélebben lévő palóc település az délvidéken van. Kupuszina. Igen. Ez engem nagyon meglepett egyébként. És az is érdekessége a táplálkozás kultúrának, hogy bizonyos ételfajtáknak a megnevezését megőrizték. Tehát a gazdálkodás teljesen másképpen alakult a török utáni újratelepülés után, az építkezésben is igazodtak a földrajzi sajátosságoktól, ugyanakkor az ételek megnevezését pedig hosszú-hosszú időn keresztül megőrizték, és ez a herőke vagy herőce név is ezt az egykori palóc eredetet hordozza. Összesen hányféle neve van ennek a forgácsfánknak? Hát, én nem tudom megszámolni, nekem ezek a legfontosabbak, és ami viszont érdekes, és ugye beszéltünk erről már, hogy a farsangi szokásokhoz hogyan kapcsolódnak az egyes fánkfajták. A fonónak például jellegzetes étele volt a fánk, és többek között a herőce. Mind a kettő. Ugye a kelesztett fánk az elsősorban a keleti magyar nyelvterületeknek volt a kedvenc farsangi étele, de a fonókra is ezt vitték. Általában a fonók tél végén, ugye nagyjából a nagyböjtöt megelőző időszakban fejeződtek be, és ilyenkor a fánkot vittek a fonóba. De, ami érdekesség, Sóvidéken például púposnak nevezték ezt a napot, az utolsó farsang végi napot, pontosan azért, mert ez a tobzódás és gazdagság, a mértéktelenség arról is szólt, hogy púposnak kell lenni a tányérnak, az étellel, és ezért púposnapnak hívták. Én azt gondolom, hogy elég jó lett a tészta. Nézd meg légy, hogy mennyire tartod lágynak, jó lesz-e így, vagy sem. Szerintem jó lesz. Itt most nem konyaruhába, hogy pontosan mibe is? Szakajtóruha. Szakajtóruhába fogjuk tekerni, hanem az idők szelét megérezve egy kis folkakba hagyjuk pihenni. Az a lényeg itt a bebugyolásnál, hogy ne száradjon meg, kérgetnek épp ezzel a tésztánk. Ott állunk. Vissza. És én már viszem is. Pihent a tésztánk, azt hiszem neki. De melyik tésztánk? A herőce, a csörögefánk, vagy a... Csörge. Csörge? Úgyis. Csörögének is hívják, csörgének, herőcének, és... Nem tudom, forgácsfánk. Forgácsfánk. A rétes tésztához hasonló lágy tésztát. De annál egy fokkal lágyabb tésztáról beszélünk. És pihent egy jó fél órát. Hagytuk egy pihenni. Nagyon fontos a tészta vastagsága, vagyis vékonysága. Ugye az alföldi herőce, vagy csöröge, az szinte olyan vékony tészta, mint amilyen a leves tészta, vagy a levesbetét tészta. Tehát 1 mm, vagy még annál is kevesebb. Te készültél több derejemetszővel is, ha jól látom. Pontosan 3 darab van a kezemben, különböző, az alapelv az mindegyiknél azonos, majd meg fogjuk látni őket működési elvüket tekintve is. Szerinted melyik a legrégebbi? A legrégebbi könnyű feladat, ez a részből készült? Igen, úgy tűnik. Nagyon szép fanyele van, a váci barátnőmtől kaptam kölcsön a mai napra, de orrfűn, a Muskátli vendéglőben néhány évvel ezelőtt láttam legalább 150 darabot, egy gyűjteménynek a darabjait, úgyhogy hát nekem most így 3 került a kezemben, de nézzük meg. Ugye kicsit más a mintázata. Ezt csak azért hoztam el, mert hogy ilyet is lehet vásárolni ma, ha lehet, ne vegyék meg. És igazándiból ez az 1900 vagy 80-as évek az, ami a leginkább és a legszebb mintázatot nyújtja. Úgyhogy tiéd a pálya. Ennek van a legszebb recízése egyébként. Nézzük. Jó, keményen nyomd meg. Ugye nagyon fontos a csöröge formázásánál, hogy rombuszokat állítunk elő, vagy négyzeteket, vagy akár háromszögeket, úgyhogy egy kis geometria is kell a konyhába most. És ezt a szép vékony tésztát most megformázzuk. És majd ha a közepébe is teszel egy-egy vágást, akkor lesz lehetősége a tésztánknak, hogy az olajban szépen megemelkedjen. És hogy akár formázhatjuk, hiszen jellemző volt erre a tésztára, hogy tekertek rajta egyet, hogy még izgalmasabb formája legyen. Nézzük meg, hogy elég
forró a tésztánk, vagy az olajunk. Egyszerre kell ennek omlósnak, könnyednek és roppanósnak lenni. Foglalkoztak a nyelvészek azzal is, hogy honnan származik ez a szó, hogy csörge vagy csöröge, ugye ez általában a Dél-Alföldnek a sajátossága. Volt egy ilyen téves elképzelés, hogy a hangzásáról, a roppanóságáról, a csörgésről származik. Hát amikor a fogunk alatt csörög, a csörel, hogy esetleg onnan származik a megnevezése, aztán ezt megcáfolták, és a mostani vélekedés az arról szól, hogy a nyelvünk belső fejlődéséből származik a kifejezés. Pfannkuchen, szép németesen hangzó kifejezés, ez a németből jött hozzánk. Ugye maga a pánkó, az erdélyi pánkó, szóval az erdélyi fánknak a neve, azt tudjuk a szászoktól érkezett, de a német nyelvterület, Ausztria, Németország felől jött a minta, ez elsősorban a keresztett fánknak a megnevezésére használt, és hát például augsburgi fánk vagy bécsi fánk, ezek a szakácskönyvekben is szép számmal szerepelnek. Rózsafánk forma is egyébként, hogy ilyen tésztából készítenek el, de a vagrosásával és a formázásával érik el, hogy süléskor rózsa formájúra kinyíljon az olajban. És hogyha már rózsafánkról beszélünk, ugye fánk univerzumról van szó, van egy másik változata is a rózsafánknak, boldogon, a palacsintatésztás, a boldogi lakodalmaknak a kedvelt süteménye, és most a boldogi tájház udvarán is rendszeresen készítik. Ugye ez egy palacsinta tésztánál alig sűrűbb tésztafajta, amit egy nyeles, érdekes mintázatú eszközzel mártanak belemártják a tésztába, és utána pedig szintén forró olajban és zsiradékban sütik ki. Ennek a testvére egyébként olvastam az egyik könyvemben a bodzafánk, ahol ugyanez történik, csak a forma, a bodza maga, ami belesül, a bodzavirág, a fekete bodzavirága, ami belesül közben a tésztába. És akkor már is a tavasz felé közelítünk, hiszen a bodzavirágzás ugye május, június, és ez is arról szól, hogy az adott idénynek a kedvelt növénye vagy alapanyaga az mindig része a konyhának, vagy az elkészített ételeknek. Amikor viszik a gyermekágyas asszonynak például a csörögét, vagy a herőcét, és az szépen meg van porcukorral szórva, azt a falu, hogy mondjam, nyilvánossága előtt történik az ételvitel a gyermekágyas asszonynak, és bizony megnézik az asszonyokat, hogy mit visznek, milyen kosárba teszik, milyen textíliával van letakarva, például Erdélyben a radinás kosár. Ez jól sikerült. Így van.